A természet szüntelen körforgásában, az évszakok változásaiban, tavaszi újulásban és őszi érettségben, nyári gazdagságban és téli álomban, a napok mellett az esztendő a legkerekebb időbeli egység. Ígéret havában elérkeztünk Pongrác, Szervác, Bonifác vértanúk napjához. Fagyos szenteknek nevezzük őket, mert az ekkor jövő fagy a sarjadó vetéseket, különösen a nagyon nekiszökkenőt s a zsenge hajtásokat tönkre teheti. Magyar legendájukban ruhájukkal nyomorult betegeket takartak be, s a névünnepükön támadt szokatlan hidegben ők hárman megfagytak, de pártfogoltjaik megmaradtak. Úgy tartották régen, hogy sok bort hoz a három ác, ha felhőt egyiken se látsz. Az eleki németek trágyát égettek ilyenkor, és félreverték a harangokat, hogy a pusztító fagyot elzavarják. A Szeged környékiek hitében csak a garabonciások tudják elzavarni a fagyos szenteket, azok hatát égető haragját. Termés jósló és a palántára üres nap, e három név ünnep. Halika! Micó, a macskám itt heverész a kályhám előtt. Eszembe jut róla gyermekkoromban egy másik macska. Kigyulladt a csordás háza. A lángok akkor csaptak föl, mikor én hazafelé mentem az iskolából. A faluban nagy volt a szaladgálás, kiabálás. A harangot félreverték, az emberek kannákkal, sajtárokkal rohantak a tűzhöz. De a csordás háza egy láng volt már akkor. Közel se lehetett menni. A másik percben már az istálló tetejére is fölfutott a láng. Én mindent láttam. Az utcán álltam a jajveszékelő asszonyok között. Az istálló padlásán az ajtó udvar felől nyitva volt. Azon az ajtón egyszer csak megjelenik Micó macska. Abban a pillanatban jelent meg, amikor a láng a tetőre futott. A szájában az egyik kölyke lógott. Aggodalmas szemmel nézett széjjel. A kis kölyök macska szétterpesztette négy lábát, és lefelé nézett. Micó háttal ereszkedett le a falon. Letette a kölykét elénk a földre. Azután újra felszökött a falon, és megint megjelent egy kis kölykével. Azzal is lekúszott. A láng akkor hirtelen elborította az egész tetőt. Recsegett, ropogott, pattogott a tető. A levegő szinte forrt az udvaron is. De Micó megint csak fölfutott a falra. Az ajtó akkor már nem is látszott. Micó keserves nyelvogással ugrált ide-oda a lángok közt a fal peremén. Aztán egyszer csak egy nagy szökkenéssel beugrott a lepedő nagyságú vörös lángok közé. Vártuk, hogy előjön-e, de nem jött elő többé. Három szagú legények, meg-meg-meg, elindultak szegények, meg-meg-meg, elindultak Micskére, hely, meg-meg-meg, három üt egy kecskére. Mikor Micskére értek, meg-meg-meg, egy kocsmába betértek, meg-meg-meg, megittak egy icebort, hely, meg-meg-meg, lemosni az utibort. Kifizetni nem tudták, meg-meg-meg, szorult rajtuk a nadrág, meg-meg-meg, mind a három legénynek, hely, meg-meg-meg, két karcárja szegénynek.